Sziasztok, üdvözöllek újra a csatornán. Én Tibi vagyok, és a mai videóban a legendás Terence Hillről fogok mesélni nektek. Ő az a színész, aki Bud Spencerrel együtt meghatározta gyerekkorunk filmélményeit, és akinek a kék szeme szinte már a védjegyévé vált. Ma olyan érdekességeket fogtok megtudni róla, amelyeket talán még sosem hallottatok, úgyhogy maradjatok velem. Terence Hill valójában nem Terence Hill néven született. Az eredeti neve Mario Girotti, és Velencében látta meg a napvilágot 1949. március 29-én. Az olasz származású színész édesapja Girolamo kémikus volt, édesanyja pedig német származású. A család Láció tartományban, Amélia városában telepedett le, amikor Mario még csak 4 éves volt. A Terence Hill művésznevet csak később pályája során vette fel, mert az olasz filmstúdiók számára az angol hangzású nevek sokkal eladhatóbbak voltak a nemzetközi piacon. A név választásának érdekessége, hogy állítólag egy telefonkönyvből választotta ki a Terence keresztnevet, a Hillt pedig azért, mert a H betű szerencsét hoz az olasz babona szerint. Mások szerint a T és H monogram miatt döntött így, ami a felesége és az édesanyja nevének kezdőbetűit adja ki. Akárhogy is történt, a Terence Hill név egy világszerte ismert filmes ikonná vált, és ez a név cseng ismerősen a legtöbb ember számára, amikor a kékszemű, szőkehajú színészre gondolnak. Kevesen tudják, de Terence Hill eredetileg klasszikus irodalmat és jogot tanult a Római Egyetemen, mielőtt a színészi pályát választotta volna. Már 12 éves korában szerepelt egy Vacanze col Gangster című filmben, de a karrierje igazán akkor indult el, amikor Luchino Visconti felfedezte, és szerepet kapott a híres rendező A Pardut című filmjében, amely 1963-ban készült. Hillnek több mint 20 filmszerepe volt, mielőtt találkozott volna Spencerrel, és bár legtöbben csak a közös filmjeikről ismerik, valójában komoly drámai szerepekben is kipróbálta magát. Játszott például valódi klasszikus olasz alkotásokban is, mint a Káprázat, amelyet Luchino Visconti rendezett, vagy a Giuseppe Vendettája, ahol szintén jelentős karaktert alakított. Sokan nem is tudják, hogy a nemzetközi karrierje előtt Németországban is forgatott, többek között Karl May regényei alapján készült western filmekben, amelyek Európában nagy népszerűségnek örventek. A mai napig szinkronizálja saját magát a filmjeiben, mivel folyékonyan beszél olaszul, németül és angolul is. Terence Hill és Spencer eredeti nevén Carlo Pedersoli az egyik leghíresebb párost alkották a filmtörténelemben, pedig az első közös filmjüket, az Isten megbocsát, Én nem című alkotást eredetileg nem is úgy tervezték, hogy ők ketten játsszák a főszerepet. Az eredeti elképzelés szerint Peter Martin játszotta volna Terence szerepét, de egy baleset miatt nem tudta elvállalni a munkát, így került a képbe Hill. Ez a véletlen baleset indította el a világ egyik legsikeresebb filmes kettősének történetét. Az első valódi közös sikerük a 4 Oscar-díjra jelölt, világszerte ismert Az ördög jobb és bal keze című western volt 1970-ben. Ez a film minden idők egyik legsikeresebb európai filmje lett, és megalapozta a két színész évtizedeken át tartó közös pályafutását. Érdekesség, hogy a két színész az életben is nagyon jó barátok voltak, és Bud Spencer 2016-os haláláig tartották a kapcsolatot. Terence Hill annyira tisztelte Spencert, hogy a halála után egy ideig nem is vállalt új szerepeket, annyira megviselte a barátja elvesztése. Sokan nem tudják, de Terence Hill 2-s állampolgársággal rendelkezik, olasz és amerikai állampolgár is. Édesanyja német származású volt, és a család hosszabb időt töltött az Egyesült Államokban is, amikor Terence még gyerek volt. Ez az időszak meghatározó volt számára, hiszen itt tanulta meg tökéletesen az angol nyelvet. Később, 1973-ban Hill meg is szerezte az amerikai állampolgárságot, és Los Angelesben telepedett le a családjával. A 80-as évek közepén azonban visszaköltözött Olaszországba, ahol a mai napig leginkább Umbria tartományban, Amélia városában él. Ez a kisváros különleges helyet foglal el a szívében, hiszen gyerekkorának egy részét is itt töltötte. Az amerikai tapasztalata nagyon hasznosnak bizonyult a karrierje szempontjából, hiszen később olyan amerikai produkciókban is szerepelt, mint a Don Matteo sorozat vagy a Forrás, amelyet nem csak rendezett, de a főszerepet is ő játszotta benne.
Érdekes módon, bár nemzetközi szupersztárrá vált, mindig is nagyon szerény életet élt, és kerülte a reflektorfényt a magánéletében. A Terence Hill filmek egyik legismertebb eleme a kék szeme, amit sokan a védjegyének tartanak. A világos kék szempár olyan jellemző része a megjelenésének, hogy amikor az Egyesült Államokban forgatott, egy filmstúdió azt kérte tőle, hogy viseljen barna kontaktlencsét, mert túl feltűnőnek találták a szemszínét. Hill azonban nemet mondott, mondván, hogy ez része az ő filmbeli karakterének. Érdekesség, hogy sok rajongó úgy gondolta, a szemszíne valójában digitális effekt vagy kontaktlencse eredménye, különösen a fiatalabb generációk, akik csak a felújított, nagy felbontású verziókat látták először. Pedig Terence valódi szemszíne ilyen intenzív kék, ami különösen jól érvényesült a spagetti westernek napfényes, sivatagos környezetében. A közelképekben ez a jellegzetes vonás gyakran előtérbe került, különösen a párbaj jelenetek során, ahol Hill karakterének hidegvérét és határozottságát erősítették ezzel a megoldással. Filmes szakértők szerint ez az egyik oka annak, hogy a megjelenése annyira ikonikus lett, és még ma is olyan könnyen felismerhető. Kevesen tudják, de Terence Hill nem csak színész, hanem rendező és producer is. Az első filmje, amit rendezett, a Don Camillo volt 1983-ban, de igazán jelentős a Don Matteo sorozat volt. A Don Matteo sorozatban, amelyben egy nyomozó papot alakít, Olaszország egyik legnépszerűbb televíziós produkciójává vált. A sorozat 2000-ben indult, Hill nem csak több epizód rendezője, de a főszereplője is volt. Érdekesség, hogy a sorozat sikere Olaszországban akkora hatást gyakorolt, hogy visszahozta Terence Hillt a köztudatba egy teljesen új generáció számára is. 2022-ben, amikor már 73 éves volt, még mindig aktívan dolgozott egy új westernfilm előkészítésén, amelyet maga tervezett rendezni, és a főszerepet is saját maga akarta eljátszani. A filmkészítés iránti szenvedélye az évek során mit sem csökkent, és több interjúban is elmondta, hogy addig szeretne dolgozni, amíg fizikailag képes rá. A rendezés mellett a forgatókönyvírásban is kipróbálta magát. Több filmjének történetét is ő találta ki, bár hivatalosan nem mindig tüntették fel a nevét forgatókönyvíróként. Terence Hill életének egyik legtragikusabb eseménye a fia, Ross Hill elvesztése volt 1990-ben. Ross, akit a feleségével, Lori Hill-lel fogadtak örökbe, mindössze 16 éves volt, amikor egy autóbalesetben életét vesztette Massachusettsben. Ez a tragédia mélyen megrendítette a színészt, aki emiatt hosszabb időre visszavonult a karrierjétől. A gyász feldolgozását segítette, hogy szerepet vállalt a Don Matteo című sorozatban, amely nyugodtabb életvitelt kínált számára Olaszországban. Terence később elmondta, hogy a hite sokat segített neki abban, hogy túllépjen ezen a fájdalmas időszakon. Érdekes módon a tragédia után filmjeiben is egyre gyakrabban jelentek meg spirituális elemek, és karakterei többször foglalkoztak az élet nagy kérdéseivel. A családi tragédia ellenére Hill és felesége, Lori, akivel 1967-ben házasodtak össze, együtt maradtak, és a mai napig házasságban élnek, ami különösen ritka Hollywood világában. A másik fiúk filmproducerként dolgozik, és több projekt kapcsán is együttműködött már édesapjával. Sokan nem tudják, de Terence Hill valódi sportoló is, nem csak a filmvásznon alakította a fizikailag aktív karaktereket. Fiatal korában komolyan foglalkozott a sporttal, mielőtt a színészi pályát választotta volna. Ez a sportmúlt nagy előnyére vált a későbbi akciójelenetei során, hiszen a legtöbb kaszkadőr mutatványt saját maga végezte a filmjeiben. Érdekes módon a western filmek forgatása alatt megtanult igazán gyorsan lőni, és olyan ügyes lett benne, hogy állítólag percenként 3 lövést is pontosan le tudott adni. A lovaglásban is rendkívül tehetséges volt, ami elengedhetetlen készségnek bizonyult a western filmek világában. Fizikai állóképességét a mai napig megőrizte, és idősebb korában is rendszeresen sportol, valamint figyel az egészségére. Egy interjúban elárulta, hogy a hosszú karrierje és kiváló fizikai állapota titkának a mediterrán étrendet, a rendszeres testmozgást és a stresszmentes életmódot tartja. A forgatások alatt mindig is híres volt hihetetlen energiájáról, és gyakran még a stábtagokat is lenyűgözte kitartásával, különösen a hosszú, megterhelő akciójelenetek során. Kevesen tudják, de Terence Hill saját autógyűjteménnyel rendelkezik, amelyben több klasszikus amerikai autó is található. Különösen a Bugattikat kedveli, és van egy ritka Bugatti Type 57-es modellje is.
A legérdekesebb talán mégis az, hogy megőrizte azt a homokfutót, amellyel a Kincs, ami nincs című filmben szerepelt. Ez a jármű a legtöbb rajongó számára az egyik legikonikusabb emlék a karrierjéből. Az autók mellett nagy rajongója a motoroknak is, és fiatalabb korában gyakran részt vett motorsport eseményeken. Érdekes módon, bár a filmjeiben gyakran láthatjuk fegyverekkel, a valóságban nem kedveli őket, és csak a filmezés érdekében tanulta meg a használatukat. Ez különösen meglepő, hiszen a filmvásznon olyan hitelesen alakította a fegyverforgatást, hogy sokan azt hitték, valódi cowboy vagy lövész a való életben is. Az otthonában található egy különleges szoba, ahol a filmjeiből származó relikviákat és emléktárgyakat őriz. Ezt a gyűjteményt azonban nagyon kevesen láthatták, mivel Terence Hill mindig igyekezett a magánéletét távol tartani a nyilvánosságtól. Terence Hill karrierjének egyik legmeglepőbb fordulata, hogy 80 év felett is aktív maradt a filmszakmában. 2021-ben mutatták be a Nevem Tomás című filmet, amit ő maga rendezett, és a főszerepet is ő játszotta. A film egy idősödő motorosról szól, aki egy utolsó nagy útra indul a sivatagba, hogy megtalálja önmagát és az élet értelmét. Sokan párhuzamot vontak a film története és Hill saját életútja között, hiszen a színész maga is egyfajta spirituális utat járt be az évek során. Különösen meglepő, hogy a film számos akciójelenetet tartalmaz, amelyeket Hill maga hajtott végre, bizonyítva, hogy a kora ellenére még mindig kiváló fizikai állapotban van. Érdekes módon, bár a filmjei gyakran tartalmaztak erőszakos jeleneteket, Hill a magánéletben mindig is a béke híve volt, és számos jótékonysági kezdeményezésben vett részt, különösen olyanokban, amelyek a gyermekek jogait és jólétét szolgálják. Egy interjúban elmondta, hogy szerinte a filmjei sikere részben abban rejlik, hogy bár akciófilmek soha nem dicsőítik az erőszakot, és mindig van bennük humor és emberség. Ez a filozófia tükröződik az utolsó filmjeiben is, amelyek mélyebb üzeneteket hordoznak a korábbi, könnyedebb alkotásaihoz képest. Ez volt a mai videó Terence Hillről. Remélem, hogy sikerült néhány olyan érdekességet megosztanom, amit eddig nem tudtatok erről a fantasztikus színészről. Írjátok meg kommentben, melyik Terence Hill film a kedvencetek, és azt is, hogy honnan nézitek a csatornát. Nagyon kíváncsi vagyok, a világ mely részeiről követitek a tartalmainkat. A következő videóig minden jót kívánok, és köszönöm, hogy velem tartottatok.